Az Akarnok anyát alakító Kútvölgyi Erzsébet parádés játékát élvezhette tegnap este a vásárhelyi közönség a Bessenyei Ferenc Művelődési Központban. A Rózsavölgyi Szalon vendég előadásában ugyanis az Unokám Benjámin című dráma elevenedett meg. Ezzel a bemutatóval fejeződött be az idei színházi évad Hódmezővásárhelyen. A népszerű kortárs orosz írónő drámájának középpontjában Eszter, a színházi varrónő áll, akinek minden vágya, hogy fiát kiházasítsa. Nem is akárhogyan, ugyanis az anya elvárása szerint az utolsó generációs zsidó fiúnak csak is zsidó menyasszonya lehet. A nő még az utazástól sem riad vissza, csak megtalálja a legtökéletesebb feleséget. A mindent maga alá gyűrő anyai törődést Kútvölgyi Erzsébet mintázta meg a színpadon. Tele van nagyon finom helyzetkomikumokkal is, és verbális poénokkal is. Tehát ez szórakoztató is, de közben ez tanulságos lehet minden olyan akarnok anyának, aki a lehető legnagyobb szeretettel jót akar, és nem gondolja végig, hogy hány lelken és hány testen és hány szellemen tapos át, csak azért, mert az ő akaratát akarja érvényesíteni. Kútvölgyi Erzsébet karaktere megformálását igazi jutalomjátékként éli meg, de a többi szereplő is hasonlóan vélekedik a maga figurájáról. A főhős által megtalált, a történelmi és a politikai kornak kiszolgáltatva kezdetben csak sodródó, majd saját vágyaira ráeszmélő fiatal feleséget Erdélyi Tímea keltette életre. Ebben az előadásban úgy tapasztalom, hogy szerintem mindegyik szereplőnek jutalomjáték a maga karaktere, mert annyira csodálatosan írta meg Ulickaja ezt a drámát, annyira szövevényesen és annyira érzelmi hullámvasútra tette, hogy sokszor nevetnek a nézők, és váratlan pillanatokban szorítja meg a torkukat vagy a gyomrukat a döbbenet és a sírás, hogy nagyon élvezetes játszani minden egyes szerepet. Bár a dráma arról szól, hogyan keres feleséget fiának az anya, de a férfi nem jelenik meg a színpadon, csak a feleség egy régi udvarlója. A történet 3 nő, az anya, annak unokatestvére és az ara egymáshoz csiszolódását mutatja be, akik azt tanulják meg, nem tud minden úgy alakulni, ahogyan azt előre eltervezték, mert az élet más helyzeteket és érzelmeket hoz.